Headway Elementary, Student's Book, by Liz and John Saws. Ő részére a Víg Kalmár vendéglőbe a 15. kerületi Bácska utca 12 alá, ahol a nagy sikerre való tekintettel a vendégek kérésére folytatódnak az őszi libanapok. Most egy 4 tagú amerikai vokál együttes keresünk, akik 62 végén a Cherry című kislemezükkel futottak be, és ez, valamint a következő 2 slágerük, a Big Girls Don't Cry és a Walk Like a Man a Billboard első helyére került. A Big Girl Don't Cry egyébként szerepelt a Dirty Dancing című filmben is. 62 és 68 között állandó szereplői voltak az amerikai és a brit listáknak, és egyik tagjuk, Bob Gaudio, pont ma ünnepli 55. születésnapját. 2-3-4-3-4-3-4. In the mix. Bár 20 féle libából készült, különlegességgel bővült az egyébként több mint 200 fogásból álló választék a Víg Kalmár vendéglőben, és bár biztos nagyon jó lesz a Cosmix buli a Sotén a hétvégén, még sincs megfejtőnk. A Hollies, a Trox, a Beach Boys szerepelt a tippek között, a jó válasz azonban a The Four Seasons lett volna. Baleset miatt lassult le a forgalom a fővárosban, a Soroksári úton a Közvágóhíd közelében. Sárgán villognak a jelzőlámpák a Fiumei úton a Salgó-Tarjáni útnál. A Lajos utcában a Zsigmond tér után lezárták a Kolosi tér felé vezető sávokat. Az ellentétes oldalon irányonként egy sáv járható. A 6-os, a 60-as és a 86-os autóbuszok kifelé a Szépföldi út felé kerülnek. Székesfehérváron a 8-as főút 10-es kilométerénél és Pápán a 83-as főút 29-es kilométerénél felújításra
felújítják a vasúti átjárót. Mindkét helyszínen jelzőőrök irányítják a forgalmat. Juventus közlekedési hírek 8 óra 46 perc. Van valami. De még mennyire, hogy van valami? Nem is akármi, hiszen megjelent a legváltozatosabban változó Álmokfutók album, ahol mint mindig most is hemzsegnek a slágerek. Meghalok, hogyha hozzám érsz. Meghalok, édes csókodért. A zongorám minden dallamán, de Az album támogatója a Popcorn magazin. van valami. De van ám. Mancika, be kell szerezni a következőket. Íróasztal, ceruza, radír, töltőtoll, szék, ragasztófüzet, olló, tűzölgép, boríték, íról, fémásoló, rajszeg, kakaós csiga. Főnök, mindent megkapunk az utolsó rajszegig egy helyen az irodavilágban. De kakaós csigát hol vegyünk? Irodavilág Budapest áruház. A 13. kerületben, a Szegedi út és a Jász utca sarkán. Nyitás november 27-én. Egyből mindent. Karácsonyi Hyundai akciók a Cél Motorsnál. Több 100 000 forintos árengedmény a Hyundai személyautókra és szállítójárművekre. Hyundai autók most még kedvezőbb áron a Cél Motorsnál és a Hyundai márka kereskedőknél. Központi Hyundai Szaron, Budapest, Soroksári út 138. Hyundai. Nagyobb érték a pénzért. Telefon 280 23 10. Hogy hol talál mostantól még több kiváló minőségű Frottil terméket? Természetesen a Colortex áruházban, ahol a gyártó még nagyobb alapterületen kínál köntösöket, törölközőket, stretch lepedőket. Újdonság, Frottil méter áru káprázatos választékban. Sőt, egyes termékek most csak fél pénzért. A cím a régi, Colortex áruház, Óbuda, Mozaik utca 7. Vasárnap is. Most csalogató a chili a Wendy'sben, mert a ropogós chipsben rejlő chili con carne csodás olvad sajtal a tetején most nem csak az ízével, hanem az árával is csábít. Chili cheese and chips. Minden falat Mexikót idézi. Keresd a Wendy'sben, az Oktogonon és a Duna plázában. Chili cheese and chips. Egy csipetnyi Mexikó. Ilyenek voltunk, vagyok és fognak kezem. Megbántottak, most már nem bánom. Álmod, hogy akit a tézsa hozzám. És most megpróbálom egy levegővel elmondani az idei év bravissimo sikerdalait előadó sztárok névsorát. Ákos, Orsi, Hip Hop Boys, Padödő, Bombor, Republik, Soho Party, Hevesi Tamás, TNT, Carpe Diem, Charlie, Emberek, Baby Sister, Császár előtt, Happy Gang, Cseráti Zsuzsa és az Emergency House! Sikerült! Bravissimo! Best of Hungary! Made a meal and threw it up on Sunday. I've got a lot of things to learn. Said I would and I believe in one day before my heart starts to burn. So what's the matter with you? Sing me something new. Don't you know the cold and wind and rain don't know? They only seem to come and go away. Times are hard when things have got no meaning. I found a key upon the floor. Maybe you and I will not believe in the things we find behind the door. So what's the matter with you? Sing me something. Where's she from? England. What's her job? She's a journalist. What's her address? 35 North Street, Bristol. What's her phone number? 0272 478 2209. How old is she? 23. Is she married? No, she isn't. Stand by me. Nobody knows the way it's gonna be. Stand by me. Nobody knows the way it's gonna be.
Beatus Rádió. Éjjel-nappal. Like an arrow passing through it. Suppose that you think you're very smart, but won't you tell me how do you do it? How do you do what you do to me? If I only knew, then perhaps you'd fall for me like I fell for you. Like an arrow passing through it. Suppose that you think you're very smart, but won't you tell me how do you do it? How do you do what you do to me? If I only knew, then perhaps you'd fall for me like I fell for you when I do it to you. 5 perc múlva 9 óra itt a Juventus Rádió, benne pedig néhány mai koncertről. A Kalkutta Trio a Marcibányi téri művelődési központban, a Creole pedig a Fat Mouse-ban játszik. Az Old Boys-szal a Cocktailban, a Receficével az Almási téren lehet találkozni. Szerkoncert lesz a Crazy Caféban, mi Török Ádám és a Rab az Old Man's-ben koncertezik. Ezek tehát a buli ajánlatok, az időjárásról pedig annyit, hogy ma nagyrészt borult időnk lesz, esővel, hószálingózással, 4-9 fokkal. Ott állt a lány az út jobb oldalán, egy sárga rózsa hervadt homlokán. A szürke úton csak átvárakozom, Földvár felé félúton. Az őszi napfény bágyattam virult, az őszi bánat szép szemére hult. Oly ismerős volt, hogy honnan nem tudom, Földvár felé félúton. Megszólítottam, bár nehéz volt szívem, Földvár felé, ha eljön, elviszem. Nem válaszolt, csak nézett álmodom, Földvár felé félúton. Vártam egy percet, vagy annyit sem talán, és mérgelődtem, tán süket ez a lány. Még egyszer szóltam, ha nem jön, itt hagyom, Földvár felé félúton.
csak állt ott némán, nem fordult felém. Az őszi napfény felragyogott szemén, egy könycsepp gördült az arcán csillogón, Földvár felé félúton. Nem kértem többször, hisz vártak már reám. A Földvári Kultúrház ócska színpadán, ott hagytam őt, és mást is jól tudom, Földvár felé félúton. Azóta nézem az út jobb oldalát, talán még egyszer meglátom azt a lányt. Ha megtalálom, megvigasztalom, Földvár felé félúton. Kilenc óra van, itt a Juventus Rádió. Horn Gyula miniszterelnök a tegnapi NATO csatlakozásról tartott népszavazást követő nemzetközi sajtótájékoztatóján elmondta, hogy az eredmény várakozáson felüli, ugyanis nem számított arra, hogy a résztvevők több mint 80%-a, azaz több mint 3.300.000 polgár a csatlakozás mellett voksol. Véleménye szerint a referendum eredménye fontos üzenet a NATO-nak, hiszen ez felgyorsíthatja a NATO tagállamokban a ratifikációs eljárást. Egyúttal üzenet az Európai Uniónak, és tanulságos lehet a környező országoknak is. Magyarország a politikai, gazdasági, kulturális stabilitást választotta, és a NATO elégedett ezzel a ténnyel, mondta a szövetség sajtószolgálatának ügyeletese Brüsszelben. A szövetség elégedett a viszonylag magas részvételi aránnyal, és figyelemre méltónak tartja a támogató szavazatok magas arányát is. Az európai országok napilapjai többségükben beszámolnak a tegnapi magyarországi NATO népszavazásról. A Neue Zürcher Zeitung svájci lap ma vezető hírként közölte, hogy Magyarországon a szavazók határozott többsége az ország NATO csatlakozása mellett voksolt. A lap kiemelte, milyen gyorsan ismertek lettek az eredmények, és Göncz Árpád köztársasági elnök már 40 perccel a szavazó helyiségek bezárása után elégedetten nyilatkozhatott a voksolásról. A Bécsi Kurír az eredmény ismertetésén kívül kiemeli Kovács László külügyminiszter szavait, amely szerint a népszavazás eredménye a nép győzelme és nem a kormányé. A cikk azt is közli, hogy csak szélső jobboldali és baloldali kis pártok nem támogatják Magyarország NATO csatlakozását. A Die Presse szerint a magyarok nagy többsége a NATO csatlakozásra szavazott, de a magyar kormánynak fejfájást okozott a választási részvétel, amely az előzetes várakozásoknál alacsonyabb volt. Olaszországban helyhatósági választások voltak tegnap. Az első becslések szerint a kormányzó középbal olajfa koalíció lett a győztes. A szavazatszámlálás ma reggel kezdődött, az eredmény a nap folyamán várható. Saddam Hussein iraki elnök reméli, hogy olyan megoldást lehet találni az ENSZ fegyverzet ellenőrzési missziója körül kialakult válságra, amely elvezetne a biztonsági tanács kéréseinek végrehajtásához. Tariq Aziz miniszterelnök helyettes azt mondta, hogy Irak visszaengedi a kiutasított amerikai ellenőröket, ha a biztonsági tanács 5 állandó tagja egyenlő képviseletet kap a világszervezet ellenőrző missziójában. Amerikai részről már is elfogadhatatlannak tartják, hogy Irak határozza meg akár a résztvevő országok körét, akár a misszióban dolgozó amerikaiak számát. Ma barátságtalan, borús, esős idő lesz, a hegyekben hószálingódás is előfordulhat. Az északi szél többfelé megélénkül, helyenként meg is erősödik. Nappalra 4 és 9 fok várható, este pedig 1-6 fok valószínű. A Juventus híreket és Kis Évát hallották. Karácsony az aranypóknál. Aranypók.
A 71-es főúton Balatonfürednél gázvezetékjavítás miatt bontottak fel egy sávot. Befejezték a Balassagyarmati határállomás átépítését. Az átkelőhelyen ismét megindult a kamionforgalom. A fővárosban a Rómer Flóris utcában megváltozott a forgalmi rend. A Budai László utcától lefelé eső szakasz Zsák utca lett. Csatornaépítés miatt egyirányosították a Mária-Remetei utat a Hidegkúti úttól a Szabadság utca felé. Az ellenkező irányban a Hidegkúti úton lehet közlekedni. Juventus közlekedési hírek, Marshall Szilvia, 9 óra 4 perc. Un pasito pa'lante, María. Un, dos, tres. Un pasito para atrás. It's 25 to 6. María, un pasito pa'lante, un pasito para atrás. Para atrás. Romolón és néztük, hogy járja a
Emlékszem, mennyire vártam a Tihanyi révnél azt a kék szemű lányt. És persze nem jött, de ilyenek a kék szemű lányok. Beültem inni, és észre se vettem az árak színvonalát. Hozták a számlát, és azt hittem, rosszul látok. I don't sing. I'm too... Sok emlék visszajár, hányszor elmúlt már, de újra vár a balatoni nyár. Balatoni nyár. Balatoni nyár. Csónakban ültünk egy lánnyal, és lehullott rólunk minden erkölcsi lánc. Senki sem láthatott minket, mert sűrű a nádas. Szerelmes voltam, és fájt volna annak a lánynak az igazság. Szemébe néztem, és azt mondtam, nem vagyok házas. A nyaralás messze száll, sok emlék visszajár. Hányszor elmúlt már, de újra vár a balatoni nyár. Balatoni nyár. Balatoni nyár. Ez még mindig a Juventus. Anyone who ever held you would tell you the way I'm feeling. Anyone who ever wanted you try to tell you what I feel inside. The only thing I ever wanted was the feeling that you ain't faking. The only one you ever thought about. Wait a minute, can't you see that I wanna fall from the stars straight into your arms? I feel you, I hope you comprehend. For the man who tried to hurt you, he's explaining the way I'm feeling. For all the jealousy I caused you, snake's the reason why I'm trying to hide. As for all the things you taught me, it sends my future into clearer dimensions. You never know how much you hurt me. Stay a minute,
hearts are broken. A lover's promise never came with a maybe. So many words are left unspoken. The silent voices are driving me crazy. After all the pain you caused me, making up could never be your intention. Még november 14-én a délutáni órákban vittek el egy metálszürke Audi 100 TDI típusú személygépkocsit a Marcibányi téri általános iskola elől. Német rendszáma van FD-P898, Ferenc Dénes Péter 898-as. A tulajdonos a nyomravezetőnek magas jutalmat ajánlott fel. Ha tudnak valamit az autóról, kérjük hívják a 234-3434-es telefonszámot. Köszönjük! Ha hiányzik valami, ami minden percet megédesít, akkor itt az új Natrén édesítő tabletta és folyadék. Natrén. Édes kevés kalória, kiemelkedő ízek. Grundig. Egyből 2. Vásároljon még az idén egy Grundig terméket, mert most 2 lehet belőle. A Grundig ugyanis 5 szerencsés vevőnek ajándékutalvány formájában visszatéríti készüléke vételárát. Keresse az akció részvételi kártyáját az üzletekben. Itt az anyád! Már megint lerohantak! Matáv hangposta. Fizessen elő a zöld számon. 0680 333 444. Év végéig csak havi 250 forint áfával. Egymás közt. Matáv. Nagy, erős, hűséges segítőtársra vágyik. Akkor vegyen Bernát egyit. Vagy lépjen be a Winterthur nyugdíjpénztárba. Winterthur. Társ egy hosszú életre. Hívja a 351 52 53-as telefonszámot. Kedves hallgatónk, szeretne néhány nyugodt percet? Akkor kapcsolja ki a rádiót, és töltse az időt a Rikoré kávé társaságában. Küldje be címünkre egy Rikoré kávé címkéjének vonalkódját, és nyerje meg a több mint 1 millió forintos nagyképernyős Sony TV-t, vagy az 50 üzenetrögzítő és 10 hintaszék egyikét. Cím Rikoré percek, Budapest 1957. Részletek a boltokban. Rikoré, a nyugalom perceire, a Nestlétől. From my youngest years till this moment here, I've never seen such a lovely queen. From the skies above to the deepest love, I've never felt crazy like this before.
tök sötétség. Egy érzés mindent eltakart, s elhittük mindörökké tart, s a törvény nálunk dől le majd. De jaj, a szerelemnek múlnia kell, s ha múlik, akkor fájnia kell, hogy érezd, mennyit ér, míg tart, míg ér. A szerelemnek múlnia kell, akkor is, ha égig emel, és szép, hogy mást hiszel, mert mást ígér. Ne húzd el, annyi csodát idéz, amikor hozzám érsz. Ha sírsz, a szemed ne takard el, miért titkolnád, hogy egy kicsit nehéz? Egy érzés mindent eltakart, s elhittük mindörökké tart, s a törvény nálunk dől le majd. De jaj, a szerelemnek múlnia kell, ha múlik, akkor fájnia kell, hogy érezd, mennyit ér, míg tart, míg ér. A szerelemnek múlnia kell, akkor is, ha égig emel, és végig mást hiszel, mert mást ígér. A szerelem